Sziasztok, én nagyon sok, és miért nincsenek videók mostanában? Hát, ez a netemnek köszönhető, ez nem érdemes. Na mindegy, hagyjuk is, nem tovább a szót. Hát a netemnek köszönhető, megint elmondom, de nagyon haragszom rá, mert iratkoznak le, hogy de Istenem, nem szeretnék ilyen gondokat, mert én el akartam érni a 10 feliratkozót, utána meg a 20-at, és onnan többet, amennyi lesz. De így sajnos nem tudom elérni, mert belekavar a net, ezért majd kitalálok valamit, hogy menjenek fel a videók. Én végül is csak ennyiről szerettem volna beszélni. Én Davix voltam. Császtok!